Szombat, július 6-a. 2 gyógyítás. És feltámad nektek, akik félitek az én nevemet, az igazságnak napja, és gyógyulás lesz az ő szárnyai alatt, és kimentek, és ugrándoztok, mint a hízlalt tulkok. Malakiás 4:2. A mai szöveg az utolsó ítélettel kapcsolatosan született. A fedhetetlenség napja, az Istentől áradó világosság forrása Jézus. Ezért az ő szárnyai alatt véghez vitt gyógyítás elsősorban lelki természetű. Ez az üzenet Jézus első eljöveteléhez is kapcsolódik. Egy olyan világosság idejéhez, amelyet addig még nem látott a világ, hiszen a világ világossága, a fedhetetlenség napja az emberek közé jött. Jézus a tanításai és a munkássága során látta a lelki gyógyulás utáni szükséglétet az emberben. Segítette és gyógyította kortársait, megbocsátotta bűneit. Néhány esetben ez sikerült is. Kortársai megértették, hogy a bűntől való szabadulásuk jelenti az igazi gyógyulást, amire szükségük van. A Jézus eljövetelére való felkészülés idejében élünk. Ma van a legnagyobb szükség arra a gyógyulásra, amit csak ő nyújthat. Akár csak az első eljövetelekor a világ és az egyház most is tele van betegséggel, szenvedéssel és halállal. Az első advent idejéhez hasonlóan mi is jobban szeretnénk kigyógyulni a betegségekből és a tehetetlenségből, mint a bűnből. Mintha nem értenénk meg, hogy a két gyógyulás szorosan összefügg egymással. A lélek meggyógyítása az első és legfontosabb lépés a test meggyógyítása felé. A beteg test hajlamos a lelki megbetegedésre. Szükségünk van tehát mindkét gyógyításra. Jézus ma közöttünk van, az ihletett ige által, amit ránk hagyott, hogy felfedezzük a gyógyulás útjait mind a testi, mind a lelkünk számára. Jézus ma is köztünk van, az ihletett ige által, amit ránk hagyott, hogy felfedezzük a gyógyulás útjait mind a testünk, mind a lelkünk számára. Az igében kinyilatkoztatott tanítások elfogadása a fedhetetlenség napjának elfogadása, de nincs könnyű dolgunk, mivel napjainkban a sötétséget világosságnak, a világosságot pedig sötétségnek tekintik. Tisztánlátásra, alázatra és készségre van szükségünk, és legfőképp engedelmességre, hogy ő tanítson, állítson helyre, és dolgozzon az életünkben. Ahogy a palánta sem növekszik, és nem hoz gyümölcsöt, csak ha napfény éri, öntözik és gondozzák, ugyanúgy kell nekünk is szorgosan, hittel és alázattal kutatnunk az ihletett igét, mert csak így járulhat hozzá a gyógyulásunkhoz. A mai áhítat szerzője Felician Fára orvos.